Hát, sziasztok! Képzeljétek, megjelent az Alien Earth, vagy ahogyan sokan láthatták, az Alien Föld. Lehet, hogy illúziókat kergetek, de én tök abban a hitben voltam, hogy az Alien Romulusszal a Disneynek sikerült kikevernie a sikeres újkori Alien receptjét. Az a film sem volt hibátlan, szokás szerint a végére megint sikerült túltekerni a dolgokat, de ha attól eltekintünk, akkor magasan a legszínvonalasabb Alien produkció volt, amit a bolygó neve halál óta kaptunk. Szóval tisztában voltam vele, hogy egy sorozatnak megvannak a maga formai követelményei, de úgy gondoltam, hogy ha már megleltük végre az ösvényt, akkor olyan nagyot nem lehet hibázni, ugye? Ugye? Ehhez képest megkaptuk az Alien Földet, és szerintem nyugodt szívvel kimondhatom, hogy ehhez képest a Covenant minőséget képviselt. Az Alien Föld arról szól, hogy a bolygónk felé tart egy űrhajó, ami begyűjtött egy rakás veszedelmes lényt a világűrből, köztük a hírhedt Xenomorfot is. Utóbbi elszabadul, megpendül egy kis 8. utas a halál hangulat, és az űrhajó lezuhan, pekhére éppen egy magát csodagyereknek gondoló vállalat mogulnak a területén, akinek pont kapóra jön a sok szörny, hogy miért, azt a sorozatnak kéne elárulnia nekünk. Kezdjük egy nagyon egyszerű megállapítással. Hé, Disney, ha-hó, figyelsz? Kop-kop, hallasz engem? Hallod, amit mondok? Remélem, hogy hallasz, mert egyszer fogom elmondani, igaz, akkor tagoltan és érthetően, pekkedre magyarul, de talán él melletted valaki, aki lefordítsa. Figyelj, kurvára nem értesz az íráshoz. Amit ebben a sorozatban látunk, az a nagybetűs káosz, mintha az alkotóknak fogalmuk nem lett volna arról, hogy mit akarnak csinálni. Az tisztán látszott, hogy végig a szemük előtt lebegett, hogy egy Stranger Things-et kéne csinálni, de hogyan ültessük át Skifibe? Megvan, fogjuk a gyerekeknek a tudatát, és tegyük bele felnőttek testébe, így kapunk gyerekszereplőket a felnőttek erejével. Tök jó! És mégis mi a pék f***áért csinálna ilyet bárki? Miért jó, ha gyerekfejjel kóricálnak felnőttek egy kutatási területen? Erre van egy végtelenül bölcs megállapítás a gyermeki elmek kreativitásáról és szabadságáról, ami a gyakorlatban abban ölt testet, hogy az egyikük megtanul alienül. Egyébként csak úgy kérdezem, hogy a számítógépek erre a nagyjából 100 év múlva esedékes jövőben nem lesznek alkalmasabbak? Ha nagyon hunyorítunk, van itt valami corporate bullshit arról, hogy a vállalatok hogyan használják ki a kisembert, meg a gyerekek hogyan csodálkoznak rá a külvilágukra, de az egész olyan párbeszédekbe van csomagolva, aminél óvodás kiscsoportok zsírkréta karakterei életképesebb párbeszédeket tudnának felmutatni, és azok is akkora hatásszületekkel vannak megtörve, ami egyszerűen szürreális. Nem kaptunk választ arra, hogy az androidok mellett miért kellett behozni a képbe a hibrideket, meg a kiborgokat. Az elején azt hittem, hogy ez valami újfajta választ fog adni az alien fenyegetésre. Esetleg kapunk egy olyan harcot, amit eddig még nem láttunk, de nem. A forgatókönyv nem kezd ezzel semmit. A sorozat elején felvezetett kiborg technikus, ahogyan haladunk előre a történetben, egyre jelentéktelenebb lesz. De ez igaz mindenki másra is, sőt, mindenre. Az Alien Earth nem föld, még csak nem is sziget, hanem egy pincehelyiség. Ebből a nekifutásból ki lehetne hozni a dologból egy 8. utas a halál jellegű klausztrofób atmoszférát, de nem teszi. Helyette annyira olcsónak és bazárinak hat. Komolyan, egy pincekalandot kapunk ebből a kiindulásból? Egy mezei laborpatkánykodás az egész. Sőt, ugyanazt a nyelvezetet használja, mint a Stranger Things. Igazából a koncepció is ugyanaz. Egy csapat gyerek, aki érettebb a koránál, sőt az egyikük még különleges képességgel is bír, kénytelenek szembenézni egy nemevilági fenyegetéssel a felnőttek rosszalló tekintete mellett. Bazd meg, ez a Stranger Things! Komolyan kellett nekünk egy Stranger Alien? Ennél a pontnál azt hihetnénk, hogy a sorozat legnagyobb problémája számomra az volt, hogy fiatalokkal van feltöltve. Nem, egyáltalán nem. Sőt, ha ez lett volna a problémám, akkor már a Romuluszt is utáltam volna a kezdetektől. Nem erről van szó. Sőt, tovább megyek. Engem még a butaságok sem zavartak. Miért zavartak volna? Az eredetiben is voltak. Komolyan a Nostromo, amikor leszáll az LV-426-on, az hihető, hogy az első pillanatnál gyakorlatilag atomjaira esik, és helyben már karban tartani kell? Vagy a bolygó neve halálnál az hihető, hogy az idegenek levadászására szakosított különítmény az első összecsapásnál a fele otthagyja a fogát. A vezetőjük meg egy olyan zöldfülű szerencsétlen, akinél a rakodó munkás, konkrétan Ripley talpra esettebben kezeli a kialakult helyzetet. Szóval engem ezek az apróságok alapból nem zavarnának. A mérték az, ami irritáló. Hogy ebben a sorozatban mindenki
Minden egyes ember, sőt még az android is, irritáló. Komolyan visszasírom Bishopot. Itt a Timothy Olyphant alakította android, sokszor nem értettem, hogy minek sétál be a jelenetbe. Oké, az kiderült, hogy mellette nem reagálnak a tojások, ami egy tök jó dolog, de a script ezzel nem kezd az égvilágon semmit, szóval köszönjük. A stábról meg csak annyit, hogy az a gárda, ahol Timothy Olyphant kiemelkedő alakítást nyújt, ott gáz van. Konkrétan rossz színész az összes figura, akit ide toboroztak. Egytől egyig. Kivétel nélkül. Annyira semmilyenek, hogy az évad végéig a nevüket sem tudtam megjegyezni. Az irritációs ranglétra eltérő fokain foglalnak helyet, de valahol a csúcs magasságában csücsül a csoda gyerek, akit próbálnak beállítani egy ilyen flegma, elszállt, világmegváltó tudósnak, olyannyira, hogy egy ponton még egy ilyen Steve Jobs omázs is befigyel, de nem tudja a gyerek eljátszani. De még ha képes is lenne rá, szar a forgatókönyv. A gyerek megalkotja a gyermekagyú robotokat, ráadásul az egyiket telekinetikus képességgel, majd meglepődik, hogy amikor oda megy, hogy ha ezekkel nekiállok flegmázni, akkor lehet, hogy a végén elkenik a számat. Mindezt úgy, hogy a sorozat elején egyébként panaszkodik azon, hogy nincs a földön senki, akivel már tartalmasan el tudna beszélgetni, mert ő annyira okos. Ehhez képest feltalálja a kalapácsot, majd meglepődik, hogy azzal nagyot lehet ütni. Egy gondolat erejéig térjünk már vissza ezekhez az idegenekhez az űrhajón, így visszatekintve mennyire beszédes arra, hogy Hollywood mennyire szarhely lett. Megnéztétek már ezeket a lényeket? Egy rovar, egy ilyen Half-Life-os, plafonról lelógó, megcsócsáló, csápos egy ilyen 80-as évekbeli szemes valami, amiről még lesz szó, és az Alien. Értitek egyébként? A legtöbb úgy néz ki, mint egy 8 éves gyerek vázlatai, aki most jött ki az állatkertből, és mellette meg ott van Giger víziója, aki miatt az űrben elvész a sikoly. Igen, egyetlen szobában testet ölt minden, ami Hollywood volt, és ami Hollywood lett. És értem, hogy sokan be vannak szarva ettől a lénytől, hogy hú, de kemény, de pontosan miért is? Mit is csinált ez a lény a teljes évadon keresztül azon túlmenően, hogy belebújt egy báránynak a fejébe, ami aztán végig állt és nézett? Bocsánat, egyszer neki ment a plexifalnak, ami miatt az android bezárta magára a karám ajtaját, érted? Az android! A mesterséges intelligencia. Ha a mesterséges intelligenciát erre fogják kifuttatni a jövőben, akkor nem, hogy a Terminátor eljövetelétől nem kell tartanunk, de lehet, hogy a végén még nekünk kell vigyáznunk szerencsétlenekre, nehogy a végén kárt tegyenek magukban. Édes Istenem, ebben a sorozatban mindenki hülye volt, de tényleg faltól falig, az első embertől az utolsóig. És igen, az Alien. Most az egy dolog, hogy a sorozat nem róla szól, de tényleg a teljes sorozatban, amiben epizódonként egy-egy órát kapunk, tehát ebben a teljes évadban szerepel nagyjából 20 percet, azt is ilyen villanások formájában, de ez is még a jobbik eset. A rosszabbik az, amikor látjuk. Megvan az amerikai sas? Tudjátok, a címeren, ami erőt mutat. Oka van annak, hogy oldalról mutatják, mert oldalról erőt mutat. Szemből hülyén néz ki. Nos, az Alien tud így kinézni, amikor fenyegető, és tényleg fenyegető, és tud így kinézni. Miért néz ki ennyire hülyén az Alien? Miért néz ki úgy, mintha az eddigi Alieneknek egy azilumosított változatát látnám? Ott sétál az erdőben egy terepmintás Bráner. És persze eredetileg is Bránerre emlékeztetett, sőt a korai koncepteken még inkább Bránerre emlékeztetett, de nagy különbség van a között, hogy meglátsz egy Alient, és egy Bránerre asszociálsz, vagy az Alienre. Hogy néz ki ez a dög szemből? De komolyan a rendezőnek nem volt egy hatodik érzéke? Egy ilyen belső sugallata, hogy ez így szarul néz ki? Itt nem pusztán arról van szó, hogy írni nem tudnak, vagy színészkedni nem tudnak, hanem hogy alapvető, a legminimálisabb, a legcsekélyebb esztétikai érzéknek is a híján vannak. Az Alien mit csinál abban a vitrínben? Szarik? Meg ilyenek, hogy a kerregésre meg lehet idézni az Alient, ami egyszerűen röhelyes, mert nem csak azért, mert a pincén kívülről, a sziget túloldaláról meghallja, de az Alien 4-ben, az akkor már félig Alien Ripley, pont erről beszél nem kevés cinizmussal, hogy komolyan idomítani akarják. Meg akarják tanítani az Alient például pitizni? Utalva ezzel arra, hogy ez esélytelen. Erre kiderül, hogy nem csak lehetséges, de elég csak gyermeki nyitott elmével közelíteni hozzá, és nem csak nem lesz ellenséges, de kapásból a társunká szegődik. A balfasz Ripley meg a csapata kizslipkapuszták kétszer, pedig ha tudták volna, hogy csak el kell dobni neki egy botot,
ő meg visszahozza. De legalább megtudtuk, hogy a szegény felnőttes beoltott gyerekeknek is nehéz, mert nem tudják eldönteni, hogy ők most felnőttek, vagy gyerekek. Mi a küldetésük? Testi diszfóriájuk van. Érted? Kezded már kapizsgálni, hogy miről is van szó? A végére amúgy is kibújik a szög a zsákból, és a nyakunkba zúdítják az összes létező ideológiai maszlagot arról, hogy a hibrideket ne tekintsük gépnek, mert az számít, amit ők gondolnak egyébként magukról. Mellesleg megkapjuk ugyanazt az üzenetet, amit Ripley is elmondott a Bolygó neve halálban, hogy ő azért preferálja az idegeneket, mert ők legalább nem gyilkolják egymást nyomorult százalékokért az emberek ellenében. Ez ugyanúgy elhangzik, de egy felnőtt testbe oltott gyerek szájából ez minimum álságos és leereszkedő, de mindenképpen ellenszenves. És ez sem tűnt fel senkinek. És minden, és bazdmeg, ezért a sorozatért lelkesedtem az első 2 rész után, hogy jaj, de jó, meg minden. Az 5. rész után meg itt lelkesedtem, itt röpködtem, hogy végre kaptunk egy 8. utas a halál színvonalú részt. De az összes ilyen fellelkesülés csak arra volt jó, hogy utána visszazuttyanjunk a színvonaltalanság legmélyebb, legszutykosabb, legnyakigérőbb pöcegödrébe. Az Alieners, tartok tőle, hogy az utolsó szög a franchise koporsójában. Én legalábbis eljutottam addig a pontig, hogy most már abszolút nem tud érdekelni az Alien. Ugyanúgy, mint a Jurassic filmek a dinókat. Lehetnének még félelmetesek, de úgy igazán már én sem hiszek benne. És Hollywooddal ugyanez a helyzet. Már nincs lelki erőm azon drukkolni, hogy Hollywood képes a helyén kezelni, hogy vér helyett sav folyik az erejében, hogy kapjunk olyan katonákat, akik lehetőleg nem lövik lábon magukat, hogy az Alien ne egy buksisimi után koslató háziállat legyen, egészen egyszerűen elfogyott belőlem ez a tartalék. De még ha sikerülne is, akkor is csak beérni sikerülne a lort. Még nem építettek rá semmit. 30 éve árulja el folyamatosan a rajongásomat Hollywood, egyszerűen elegem van. Belefáradtam abba, hogy az úgynevezett modern közönség hajszolása közben basszák szarrá a Star Wars-t, az Indiana Jones-t, az Alien-t, bármit, amihez csak hozzáérnek. 30 éve tekerjük a de lehet, hogy jó lesz verklit. A magam részéről én átadom a helyemet valaki másnak, árnyékboxoljon Hollywooddal az, akinek 2 anyja van. A készítők meg szívjanak gázt ezért a szemétért, amit letettek az asztalra. A magam részéről köszönöm szépen a figyelmeteket, Zoli voltam, ha tetszett a videó, lájkoljátok, ha véleményetek van az Alien Earth-szel vagy a videóval kapcsolatban, kommentbe jöhet, ha tetszenek ezek a tartalmak, akkor azt is mondjátok el, egyébként meg feliratkozás gomb és csengettyű, ha még nem tettétek meg, ha meg támogatnátok minket, Donabli, link a leírásban, várunk titeket, megyek ventilálni, nem tudom. Na, sziasztok!